síro oldalon ifjabb gyarmati ime, következik síro oldalon Gál Csaba, AK oldalon Makai Miklós. Következő Hűzes Rola, síro oldalon Nemroi Ádám, AK oldalon. Egyes küldöttére szólítom minden András síró, Szabó Mihály Gábor, AK. Felkészül Parádi Péter síró, Mészáros Krisztián, AK. Küzdőtérre szólítom Homloki András Siro és Kormány József AK. Felkészül Tóth Bence Siro és Síkos Gábor AK. Kettes küzdőtérre kérem Bogdán Szabina AK, Szapodási Siro. Gyerünk, Csabi! Felkészül Dorogi Máté AK, Nagy András Siro. Gyere, gyere, Csabi! Ez az, gyere, gyere! Szép volt, Csabi! Szép volt! Ez igen! Ez szép volt! Ez itt van! Ez ott volt a helye! Egyes pártól szólítom